kicsia volt. Ott neki a gonosz mustúa. Megkérdezte, hogy gonosz mustúa. Tökre, mag megnézem. Akarom csipszikbe sem mutattuk. Szífos, kiállni. Hoppákás, sászoknás. Gonosz mustúa. Még egyszer. Kiáltal szólás. Titok. Akkor akkor banába váltottak. Megbelegeztettek piros almát, csak hogy ott akar törpét, meglátják, akkor beoloptok be őket. Fölkelgették a banátok szikláról, és akkor leesett, és akkor törpét fölvezették a szikláról, és akkor leesett a banát, leesett a banát, nagy szikla, leesett, nagyon szitokot törpés, nagyon boldogan ének, még nem Felrakjuk a YouTube-ra.